Szeretettel köszöntelek! Ismét egy péksüteményt szeretnék ajánlani, ami egyszerűen elkészíthető, nem kell dagasztani, csak összekevered egy fakanállal és kész. Az eredmény pedig egy hihetetlenül puha, finom bagett. Receptjeimet a Facebookon is megtalálod a leírásban lévő linken. Kimértem 410 g lisztet, elkevertem benne 1,5 teáskanál sót. Hozzáadtam 6 g szárított élesztőt, 1 teáskanál mézet, ami segíti az élesztő munkáját, és 285 g meleg, de nem forró vizet. Az egészet jól összekevertem egy fakanállal. Ha nehezebben veszi fel a lisztet, akkor meg lehet permetezni egy kevés vízzel. Addig kevertem, míg az egész egyneművé összeállt. Utána letakartam, és meleg helyen a duplájára kelesztettem. Alaposan belisztezett felületre tettem a tésztát. Beliszteztem az ujjam, és széthúztam téglalap alakúra. Nem kell túl nagyra, éppen csak adjunk neki egy négyzetes formát. A tészta tetejét pedig lehetőleg ne érje sok liszt. A tészta közepénél kettévágtam, majd mindkettőnél összecsíptem a széleket. Nem kell szépen szabályosan megformázni, elég egyszerűen csak összefogni. Majd ezzel az összecsípett résszel felfelé tettem át a bagett formára. Szándékosan így, hogy kicsit rusztikus külseje legyen. A sütőformára tettem egy sütőpapírt, hogy a tészta ne süljön bele a forma lyukacskáiba. Nem muszáj ilyen formát használni, egy egyszerű tepsin is meg lehet sütni. Letakartam, és így is keresztettem 30 percig. Közben előmelegítettem a sütőt. 200 fokon körülbelül 30 perc alatt megsütöttem. Nekem nagyon tetszik így, hogy nem szabványos, sima felülete van, hanem a liszt és a záródás kissé rusztikussá tette. És nézd, milyen puha! Ha tetszett, kérlek ajándékozz meg egy lájkkal. Ha a továbbiakban is kíváncsi vagy a kedvenc receptjeimre, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen szép napod!